gyertyák hosszú lánggal égnek fejünk fölött, és füstölnek. A gyertyabél megfeketedett. A táj és a város még sötét. Egyetlen mécs és fényesen látszik az éjszakában. Barátság. A barátság Éroszának nem kell a test. Inkább zavarja, mint izgatja, de mégis Érosz. Minden szeretet, minden emberi kapcsolat alján Érosz él. A barátság, így gondoltam, az az emberi kapcsolat, melynél nemesebb nincsen anyától szült elevenek között. Az ember úgy képzeli, és apám még így értette, hogy a barátság szolgálat. Ez lenne az eszmény. És ha egy barát megbukik, mert nem igazi barát, vádolhatjuk-e őt, jellemét, gyöngeségét? Mit ér az olyan barátság, ahol erényeket, hűséget, kitartást szeretünk a másikban? Mit ér mindenféle szeretet, amely jutalmat akar? Nem kötelességünk-e, hogy éppen úgy vállaljuk a hűtlen barátot, mint az önfeláldozót és hűségeset? Nem ez az igazi tartalma minden emberi kapcsolatnak? Ez az önzetlenség? Az ember végül mindig egész életével felel a fontosabb kérdésekre. Nem számít, mit mond közben, milyen szavakkal és érvekkel védekezik. A végén, mindennek a végén, élete tényeivel válaszol a kérdésre, melyet a világ olyan magacson intézett hozzá. Ezek a kérdések így hangzanak. Ki vagy? Mit akartál igazán? Mit tudtál igazán? Mihez voltál hűséges és hűtlen? Mihez vagy kihez voltál bátor vagy gyáva? Ezek a kérdések. És az ember felel, ahogy tud. Őszintén vagy hazudon. De a végén egész életével felel. Az ember csinálja is azt, ami történik vele. Hívja magához, nem engedi el azt, aminek meg kell történni. Ilyen az ember. Akkor is megteszi, ha rögtön első pillanattól érzi és tudja, hogy amit tesz, végzetes. Tartják egymást, az ember és sorsa. Idézik és alkotják egymást. Nem igaz, hogy a végzet vakon lép életünkbe. Nem. A végzet az ajtón át lép be, melyet mi tártunk fel, s magunk előtt tessékeltük a végzetet.